Engedjék meg, hogy Birkás István 2 mondatát szó szerint visszaidézzem. Nem minden célzat nélkül a következő beszélgetés és a következő téma elé, hogy is gondolkodhatnak művész emberek a világról. Európa nem arra kíváncsi, hogy mit tudunk tőle átvenni, hanem mi magyarok mit tudunk adni Európának. Nekem ilyen képeket kell csinálnom, magyar képeket, mert hogy itt születtem, itt élek, mondta Birkás István. Mindjárt megértik, hogy miért idézem, miért citálom ide őt újra, de engedjék meg, hogy Magyar Kálmánt, az Amerikai Magyar Múzeum, a Passzéki Amerikai Magyar Múzeum igazgatóját bemutassam önöknek. Sok-sok titulus van még, Kálmán, és fölhatalmaztál arra, hogy tegeződjünk, úgyhogy ezt gyorsan tegyük is helyre a nézőknek. És mindjárt azt is, hogy miért is ülsz itt, hiszen elindult múlt szombaton New Yorkban és Washingtonban egy úgynevezett kulturális magyar évad, amely 10 hónapon keresztül tart, és amely 700 millió forintos állami támogatásból, az Oktatási és Kulturális Minisztérium 700 millió forintjából, 20 millió forint miniszterelnök hivatali támogatásból, és 500 millió forint egyéb támogatásokból összesen 1,2 milliárd forintból gazdálkodik. Először is tegyük helyre azt egy mondatban, de tényleg egy mondatban, mielőtt bejátszanánk valakit, hogy mi közöl is van neked régóta Amerikában a magyar kultúrához. Hát először is jó reggelt kívánok neked és mindenkinek. Mi már nagyon jól ismerünk téged Amerikában, és mindenhol gondolom a világon, a Hír TV-t is, és hát főleg a te műsorodat sokat nézzük, de sajnos csak kompjúteren keresztül, úgyhogy most örülök, hogy személyesen is találkozunk. Én 1962 óta vagyok Amerikában, és azóta folyamatosan a művészeti menedzsmenttel foglalkozom, vagyis én magyar kultúrán megosztása az amerikai emberek között és az amerikai magyarok között. Nagyon sok turnét szerveztél, rengeteg művészembert, együtteseket vittél az amerikai magyar és az amerikai közönségnek. Itt teszünk most egy pontot, és engedjék meg, hogy egy telefoninterjút játszunk most le önöknek, amelyen Orsos László Jakab, a New York-i Magyar Kulturális Központ igazgatója beszél erről az 1,2 milliárd forintról és a programokról. Aztán megpróbáljuk szakmailag elemezni, hogy vajon magyar ehhez a kulturális évad, valóban a magyar művészetet mutatja be, és valóban ennyibe kell, hogy kerüljön. 2 helyszínen, New Yorkban és Washingtonban rendeznek programokat. Miért csak ennek a 2 városnak tették lehetővé, hogy belekóstolhassanak a magyar kultúrába? Majdnem belehalunk ebbe a 2-be is. Kész csoda, hogy meg tudjuk csinálni. Nagyon nagy Amerika, tehát Észak-Amerika nagyon nagy, a stábunk 3 darab magyar alkalmazottból és néhány helyi alkalmazottból áll, akik félidőben dolgoznak, és a pénzünk pedig annyi, amennyi 700 millió forint. Azon kívül ezek az objektív akadályok. Másrészt olyan a természete az országnak, a médiának, annyira változó a közönség, az egyes városoknak a kulturális beidegződése, hogy ezt egyszerűen nem lehet összefogni. Nem is tárgyaltam volna egy ilyen dologról. Említette, hogy 700 millió forintból gazdálkodnak, azonban egy január 19-i beszámoló az Oktatási és Kulturális Minisztérium honlapján arról tudósít, hogy a programsorozat lebonyolításához 700 millió forintot adott a minisztérium, 20 millió forinttal járult hozzá a miniszterelnöki hivatal, és emellett 500 millió forintot egyéb szponzoroktól kaptak. Főbb vonalakban kérném, hogy ossza meg velünk, hogy hogyan oszlik meg ez a körülbelül 1 milliárd 220 millió forint. 700 millió forint érkezik a magyar kormánytól, az Oktatási és Művelődési Minisztériumtól. Tehát ez a kötött összeg, amivel mi gazdálkodhattunk. Ebből az összegből nem lehetett volna megcsinálni ezt a volumenű, tehát egész éves fesztivált. Minden programunk koprodukcióban történik. A Carnegie Hallban az utaztatást vállalta a fesztivál, tehát a művészek utaztatását, de már a honoráriumot a Carnegie Hall fizeti. Nem fizetünk New York Times hirdetést, azt a Carnegie Hall havi New York Times hirdetésébe kerül be a mi fesztivál programunk.
Tehát ezekre értendő az 500 millió forint? Egyéb szponzor, vagy az ezen fölül van? Nem, vannak támogatóink, amely készpénzt jelent, vagy hogy is mondjam, valóságos pénzt. A Lincoln Center hatalmas fesztiválján a Katonai Színház és a Pinter Béla Társulat szerepel, azt mi nem tudtuk volna kigazdálkodni. Mi azt tudjuk biztosítani, hogy a díszlet és a művészek ide érkeznek, ami rengeteg pénz. Kiemelni azokat a programokat, amelyeket ön fontosnak tart? Mindegyik fontos, de többen nem tudok kiemelni semmit. A lényeg az, hogy a lehető rétegzettebben és a lehető erősebben koncentrálva egy bizonyos narratívát át tudjunk adni az itteni közönségnek, aminek a centrumában a magyar művészet áll és a magyar gondolkozás, a jelen való magyar gondolkozás. Vannak, akik úgy gondolják, hogy a programban alulreprezentált a magyar népzene, néptánc, egyáltalán a népi kultúra. Önnek erről mi a véleménye? Az a véleményem, hogy itt valami félreértés van, mert hát csak mondjuk a mai napot nézzük, tehát ma Paja Bea fog fellépni a Carnegie Hallba, és nincs jegy. Tehát tegnap hívtak a Carnegie Hallba, hogy eladták a jegyet. Paja Bea egyik meghatározó eleme a magyar kortárs népdaléneklésnek, és annak a továbbgondolásának. Az is nagyon fontos, hogy egy cigányzene így van képviselve, ahogy mondjuk Fischer Iván kiemelte a koncertjén. Biztos vagyok abban, hogy a folk, a népi kultúra az nem csak a primer mi voltjában tárgyalható, hanem a feldolgozott és mi voltjában is az, hogy hogyan nyúlnak hozzá a művészek. Tehát nem csak a leghagyományosabb értelmében értelmezhető. Számítanak az USA-ban élő magyar közösségek figyelmére, esetleg az ő közreműködésükre? Nem, hogy csak számítunk, hanem ez adott. Az egyik legjobban működő partneri viszonyunk az a New Brunswicki magyar közösséggel van, aki az egyik legrégibb és a leghatékonyabb és legjobban szervezettek. El is kell mondanom a nevét, Molnár Ágoston professzor úrnak, aki fantasztikus munkát végez. Velük dolgozunk egy filmen, Forgács Péter filmjén, a bevándorlásról szól ez. Rengeteg anyagot használtunk az archívumból, ott is lesz a bemutatója a Modern Múzeumon kívül. Azon kívül csinálunk egy sorozatot a Nemzeti Rádióval, az Amerikai Nemzeti Rádióval, akiknek van egy interjú sorozata, az a cím, egy Sztori Hadsereg, és elindítunk egy magyar archívumot. Az a megállapodásunk, hogy egy év alatt a rádió a magyar közösségekben körülbelül 60-80 interjút fog felvenni, bármilyen nyelven lehet, ez magyarul és angolul is, és ez a Library of Congress archívumának része, egy magyar archívumot fog képezni. Egy olyan programot kell csinálnunk, ami természetesen az amerikai közönség informálását szolgálja elsősorban, akik nem ismerik a magyar kultúrát, de olyan programot kell csinálnunk, amelyet boldogan ismer fel a helyi magyar közösség is sajátjának, és büszkén mutatja meg azoknak, akik esetleg nem értesültek a magyar kultúráról. Hát lesz mit helyre tennünk, azt hiszem, a következő percekben. Egy olyan embert kérdezek most, mondom még egyszer a nézőknek, aki komoly helyismerettel rendelkezik, évtizedek óta az Egyesült Államokban él, üzletember, mellesleg pedig, illetve pontosabban nem mellesleg, nagyon komoly kultúraszervező, hiszen felsorolni is nehéz lenne, hogy hány különböző zenekart, táncegyüttest, művészt vittél az elmúlt évtizedekben Amerikába, tehát mondjuk szakembere is vagy ennek a témának. Mindaz, amit itt hallottunk Orsos László Jakabtól, a nézők nem látták az arcodat, én láttam, hát az finom kifejezés, hogy ingattad a fejedet. Igen, hát mondjuk nem vagyok meglepődve ennek a interjúnak a hallatára, mert ezt hallgatjuk most már lassan 4 éve, mióta Orsos Jakab kint van Amerikában, ezeket a közhelyeket, általánosításokat, ezeket az elképzelhetetlen gondolkodásrendszert, hogy majd meg fogja változtatni ő az egész amerikai gondolkodást az ő kis kulturális intézetével lent New York alsóvárosába, a Soho-ba, tehát ez egy kicsikét nagy képű és nagyon furcsa dolog. Alapjávéve itt ugye több dologról beszélt Orsos Jakab, és először is a New York és a Washington és Amerikáról. Amerikának ugye 4 időzónája van, és ha oda kiküldene valaki, akárki egy kulturális központot, akkor mind az egész Amerikára oda kell figyelni, mert az amerikai közösség a 1,5 millió magyar származású ember Amerikai Egyesült Államokban, azoknak vannak a kolóniái a különböző helyeken, és azok ott élnek, és azokat mind táplálni kell, mert ez egy elhivatottsága akármilyen kultúrmenedzser. Hát kérdés, hogy nekik az a céljuk, hogy a kint élő magyaroknak készítsenek kulturális évadot, vagy a kint élő amerikai